Én Merkúció szerepét játszom a Rómeó és Júliában. Igazán megtisztelő, hogy Áron és Csadi Zoli rám gondoltak, hogy ezt a szerepet eljátszom, mert azt gondolom, hogy ez sok embernek az álma, és ahogy jól láttam, Hulecskó Orsolya is egyszer szeretné eljátszani. Azt érzem, hogy eléggé közel áll hozzám, pusztán azért, mert egy nagyon játékos figuráról van szó. Hogyha játékról van szó, hogyha viszont nagyon bele kell állni valamilyen ügybe, akkor viszont beleáll halál komolyan. Nagyon izgalmas, mert hogy ugye a rendezőnk és igazgatónk Őze Áron, ő már jó pár éve, hanem több évtizede űzi az Aikido harcművészetet, és azt gondolta ki, hogy amilyen jó alkattal rendelkezik egyébként az egész társulat, ezt valahogyan ki is kéne és fel is kéne használni, ezért ő úgy döntött, hogy különböző harcművészeti koreográfiákat, illetve formagyakorlatokat teszünk az előadásba, bizonyos akciókat, és vannak kifejezetten nehéz fizikális jelenetek benne, amiket bírni kell szusszal, de pont emiatt egyenes arányosan pont annyira izgalmas is.